A kocsis egyet lássunk tőled is. Mi ez, modál? Nem, repülő? Nem, bazd. Ez Superman. Nyomoré. Mi ez, modál? Nem. Mi ez, repülő? Nem. Ő Superman. Hát ez lófasz volt, nem Superman. Na vigyázz. Átúrok a túloldalra. Vízbe se élek be. Nem. Mi ez, Superman? Nem. Ja, de az. Na menjél. Mi ez, modár? Nem. Mi ez, Superman? Nem. Jó, de bazd meg. Ekkora szar. Mi ez, modár? Nem. Mi ez, Superman? Nem. Jó, de. Most. Egy. Ez Jackie. Alias Gizi. Rákészülök. Állt, kubai mocsó. Azt a kurva! Na Gizi. Na mi lesz ebből? A hajat szar. Dottoro! Mi a fasz? Mi az? Repülő? Nem. Mi az? Madár? Bazd meg, az se. Mi az? Superman? Barszamen. Ő a Gizi, és ez itt a Jackass. Ki. Nem érzem a kezem. Hasas. Ezért csinálj meg a hajad, mert szar. Most már jó. Nem, Hát lehet jó. Ide ki, oda megbasszál, jó. Azt hiszem, hogy jó lesz ez. a lábújat. Nem, az a baj, hogy csak... Törölközött vette a képből. Nem, látom a másik oldalát. Ha, de ez így jó. A lábújat végének tudod, ott kell lennie. A peremen. Aha. Srácok. Nekem is úgy van. Jó mondtad, hogy ez az. El is basztad. De nem érek. De hülye bassz. Na jó, álljatok be. De nem, De rajta. de a kezeddel ne csinálj. De a kezeddel ne csinálj ilyeneket. Nem én. Na nagyon fosva. Oda csulázik te. Várjál, Bazzeg. Ahogy. Na gyere így egy hátraszaltó, így belendítek. Nem csattant a vízi. De ahogy hiszem lenne ilyen. Na gyere, még egy ilyen. Na. Azt visszalőd. Rohagy. Várjál, én hadd álljak már valahova. Te hülye felállj. De csak így állni. Nem mozogni, vagy semmi. Kösz. Bírja tovább. Cafot kiesett. Akkor basztathatsz minket. Rohagy meg. I'm the winner! Te buzi. Na gyere. De Gizi, azért köszönöm a versenyt.
Még egy. Még egy challenge. Várjál. Ez a Gizi challenge. A kurva! Na, így jó. Hát így nem nehéz. Jaj! Jaj! Basszeg, várjál meg! I'm the winner! Jó. Megizi, új. 2, vagy 1v1. És most ti halálra vagytok. De bazd meg, fogjuk meg egymás kezét. Nem. Kocs, hogy this is Sparta. Na, mehet. Már berúgsz. Sparta! Várj, ide. Akkor csak nem rúgok már, csak majd dőlje hátra. Jó. De tedd így a kezed. This is Sparta! Na, kapak most át. De bazeg ott van a belgecid. De nem kell melberúgnod Akkor téged. többet rúglál. Gyere Gizi, tedd így a kezedet és akkor ezt rúgom meg. Na, rakd fel a lábad, elrököm magam. Ez mi volt, te hülye? Na, menj oda, megmutatom, hogy A hülye vagy, én Robi, még egyszer nem megyek bele így ide rakod hátul. így a kezed, baszd meg, és akkor megrugom, és akkor így eltol, és akkor nem a izé, megkötöd. Én nem azért nem Csak ugrok rakd bele, ide, mert így a melberúgnál. kezedet. Nem. Rakd oda, és kíváncsiak, hogy melyik megdugul a fát. A karatések is így csinálják az edzésen, baszd. Gyere, dobjuk bele, dobjuk bele. Megvan! De táncikálunk, vagy mi van? De gyere, mehet. Salere Romare. Belé! Miért ilyen itt a bizgit? Mert a páncél. Nem. Ott van. Gyere, Gizi. Megyek. Ketten maradtunk. Hozzak és csúszok. Tedd fel az intermédiát, tehát akkor gyorsan köröket tudsz adni. Itt cserélek. Mert itt száraz kell. Várjál, bemegyek a bogusba. Intermédiát, az a köztes. Várjál, mindjárt megelőzlek. Bux! Készülünk intermédiáttal. Csak egy nem tudom mit. De nem a felvételt, a baromagyú. Most megy, és megáll. Akkor szar. Kézenállásból, átfordulás a vízbe. Mehet, Gizi! Mehet. Gyere! De várj! Kézenállásból, átfordulás a vízbe. Na gyere. Hát, Gizi! Mehet. Most a hátra! És akkor